Gyengének érzitek magatokat néha, mint hívők? Valaha történt veletek olyanok például, mikor mondtatok valamit, vagy tettetek valamit, amiről azt gondoltátok, hogy ez már rég a múltba lehet tudni, ez már egy olyan dolog volt, amiből kinőttem talán, de hirtelen a nagy semmiből előjött, és teljesen majdnem, hogy lerombolta a hiteteket. De néha talán a tetteink, vagy rossz szokásaink, vagy berögződött viselkedéseink, vagy talán addikcióink, vagy impulzusaink miatt a rossz lelkiismeret, a bánat, szégyen és bűntudatunk áldozataivá leszünk. És mi menekülünk Istentől, ahelyett, hogy ő hozzá futnánk, mikor ilyenek történnek. Tehát, hogyha ilyen dolgokat éreztek, vagy történt veletek valaha is, akkor ez a videó ez nektek szól. Mert időről időre nagyon fontos nekünk, mint hívőknek felerősíteni magunkat, és megerősíteni a tudásunkba és elménkbe olyan dolgokat, amivel mi nem elítéljük egymást, hanem pontosan az ellenkezőjét. Mi felépítjük, felerősítjük, inspiráljuk egymást. És talán már gondoltunk erre is, hogy mikor ilyen dolgok történnek velünk, hogy talán rossz szokások vagy addikciók, ez például akármi lehet, mint mondjuk hazudozás, vagy szerencsejáték, vagy talán kábítószer, vagy talán pornóaddikció, vagy alkohol, vagy olyan dolgok, amik teljesen tönkretehetik egy hívőnek a lelkiismeretét és a kapcsolatát Istennel. Mi sokszor gondolhatjuk és érezzük úgy, hogy na, ez alkalommal most már teljesen kimerítettük Istennek a türelmét és az ő kegyelmét. És nem tudjuk, és tanácstalanná válunk, nem tudjuk, hogy mit tegyünk. Hát nálam is elérkezett egy ilyen időszak az életemben, miután elhagytam a Jehova tanúit. Volt egy kis idő először, mikor eléggé tanácstalan voltam azt illetően, hogy na most merre menjek, mi az út, stb. De hála Istennek nagyon gyorsan sikerült rátalálnom erre, de mivel tudtam, hogy nekem van egy elhivatásom, éreztem, és nem is csak azt, hogy éreztem, hanem tudtam, hogy van egy elhivatásom, de sajnos éppen ezektől, mert én is gyengeségektől szenvedtem, én is olyan dolgokkal szenvedtem nagyon sokáig, és még akkor is, mikor mint például ti. De pontosan ez volt nekem is a legnagyobb dilemmám az egészben, hogy lehetnék én elhivatva Isten által, hogyha én még mindig küzdök olyan dolgokkal, amitől már rég meg kellett volna, hogy szabaduljak, már rég magam mögé kellett volna, hogy tudjam az ilyeneket. De mégis, még ha nem is napról napra, de nagyon-nagyon gyakran előjöttek olyan dolgok, ami teljesen nem csak hogy lehangolt, hanem teljesen értéktelenné és méltatlanná tett engem a lelkiismeretemben, hogy én akármit is tehessek Istenért. És ahogy azt hiszem már említettem, talán egy régebbi videóban, én mikor biztonsági őr voltam egy butikban, egyedül voltam egész nap, 12 órás hosszú beosztás volt, és általában csak tök egymagamba voltam, és hirtelen a semmiből egy olyan tisztán hallható hangot hallottam, a fejemben volt, de mégis tudtam, hogy ez nem tőlem jön, tehát ez nem az én gondolataim. És rájöttem, hogy ez maga az Úr volt, mert az írásokból idézett nekem, és említette nekem, meg mondta nekem, hogy ne oltsd el a lelket, és gerjeszd fel Isten benned lévő kegyelmi ajándékát. Ez a 2. Timóteusz levele első 6. Tehát ez angolul volt akkor éppen a fejemben, csak most itt magyarul fordítom nektek. És a másik dolog volt, azt mondta, hogy ne hanyagold el a benned lévő kegyelmi ajándékot, ami neked adatott. Tehát ez a lélekre utalt itt, amit mondta, hogy ne oltsam ki. És ez akkora hatással volt rám, hogy végül is erőt fogtam magamon, és nekiálltam, és csináltam ezt a csatornát, és elkezdtem beszélni az írásokból, mert én éreztem, hogy nekem egy elhivatásom van ezzel kapcsolatban, hogy segítsek felépíteni, segítsek talán tanítani, megosztani a tudásomat Isten juhaival, tehát a gyülekezettel, ami az ő testét építi föl.
és talán gyógyulást, élelmet és felerősítő dolgokat tudok megosztani velük, amihez az ő fejlődésükre és felerősítésükre lehet. De mivel pontosan ezért, mert nekem ilyen aggályaim és dilemmáim voltak, 5 évig teljesen csöndbe maradtam, tehát én 5 évig meg sem szólaltam, amíg ez a dolog történt, amikor Jézus megszólított engem ott a buktikba, és mondta, hogy ne oltsam ki ezt a Szent Léleknek a tüzét, amit ő belém tett. Hogy az elhivatásom az nem csak az én képzelgésem, és nem csak az én talán reményem, hanem ez az ő valós akarata én nekem. És ez annyira megható volt, és ez annyira feltüzelt, de ugyanakkor ugyanúgy megnyugtatott, hogy végén bátorságot kaptam, és most itt vagyok. És éppen ezért csak most szeretnék veletek megosztani egy pár példát, hogyha például ilyen dolgokkal küzdködtök ti is, és ilyen érzelmeitek vannak nektek is. Ez nem egyedülálló, tehát ti nem vagytok egyedül. És amint látni fogjuk most például ezekből a példákból, Istennek az összes kiválasztottja küzdködött. Nagyon keményen bizonyos dolgokkal, mint például, Ádám például nyitásból. Ő már megvádolta és megrágalmazta tulajdonképpen nem csak a feleségét, hanem magát Istent is, hogy a nő, akit te adtál nekem feleségül, ő adott nekem az almából, tehát itt már lehibáztatta, lehárította magáról a felelősséget, és megrágalmazta tulajdonképpen magát Istent, hogy ez ő miatta volt. Noé berugott. Ábrahám gyávaságból hazudott kétszer is, hogy megmentse saját írháját. A Lot. Ő határozatlan volt, és szexelt a lányaival. Jakab. Ő egy csaló volt, mert csalás által ő elvette a fivérétől az első szülötti jogot. Sámson. A nők. És ugyancsak ő többszörös gyilkos volt, és a végén ő maga is öngyilkos lett. Mózes. Gyilkos volt. Sámuel. A fiai megalázták a templomi szolgálatot. Emlékeztek arra? Dávid király. Házasságtörő, teherbe ejtette a barátjának a feleségét, és próbált utána az egészet elleplezni azzal, hogy ő hadba küldte a barátját, és utána pedig visszahúzta a csapatokat mögüle, tehát az ellenség őt legyilkolta tulajdonképpen. Tehát ő nem csak házasságtörő volt, hanem gyilkos is. Illés. Gyáva volt, és elmenekült, de éppen az miután pont lehozta a tüzet a Bálnak a papjai ellen, mikor egy ilyen hatalmas csodát ő véghez vitt, mégis a Jezebelnek a befenyegetése után ő úgy beijedt, ő úgy félt, hogy ő elszaladt, kifutott a világból, és teljesen depressziós lett, és meg akart halni. Jónás. Ugyan ő is elszaladt. Ő pontosan az ellenkező irányba szaladt, ahova Isten küldte őt, Ninivébe. Aztán Istennek végül is meg más tervei voltak, meg azt mondta, hogy küldte egy nagy halat, aztán ő meg lenyelte őt szépen, aztán ott kidobta nem túl messze Ninivétől. És miután a végén ő átadta Ninive városának ezt a üzenetet Istentől, hogy ő el fogja pusztítani, ha csak meg nem térnek. És mikor Istennek végül is könyörülete lett ezen a városon, Jónás csalódott, és ő dühös lett Istenre, hogy ő nem pusztította el őket. Hihetetlen. Ki van még? Péter. Forró fejű? Lehet mondani. Ugyancsak 3-szor megtagadta magát az Urat. Pál apostol, aki Saul volt aznak idején, és a farizeusi vezető szervezetnek a tagja volt. Gyilkos. Üldözte a keresztényeket. Tehát amint láthatjuk, Isten kiválasztottjaiban és nagyon sok olyan dolog volt, ami nem a legirítségre méltóbb, és magunkban is megtalálhatjunk ilyen dolgokat természetesen. Nem csak az ő kiválasztottjai szenvednek az ilyenfajta érzelmektől és a tetteiknek a következményeitől. Tehát hadd olvassak fel most a Pálnak a rómaiaknak írt leveléből egy nagyon rövid kis szakaszt, ahol mondja,
hogy hiszen amit teszek, azt nem is értem, mert nem azt cselekszem, amit akarok, hanem azt teszem, amit gyűlölök. És utána folytatja a 18. verstől, mert tudom, hogy én bennem, vagyis a testemben nem lakik jó, hiszen az akarat megvolna bennem a jóra, de nem tudom véghez vinni azt. Hiszen nem azt teszem, amit akarok, a jót, hanem azt cselekszem, amit nem akarok, a rosszat. Ha pedig azt teszem, amit nem akarok, akkor már nem én teszem, hanem a bennem lakó bűn. Tehát mit mondott Pál itt? Hogy hol lakik a bűn? Az ő testében. Tehát nekünk, mint hívőknek ugyan a testünkben él a bűn, de lelkünkben mi már meg vagyunk váltva a bűneinktől, Jézus vére által. És a bűneink ítélete az örökké valóságra nézve már teljesen el van intézve, mert Jézus kifizette azt. Tehát az igazságtalanság lenne Istentől, hogy ha ő még egyszer még próbálna téged ugyanúgy elítélni a saját bűneidért, amiért ő már elítélte a saját fiát. És mikor olyanokra gondolunk, hogy na most már tényleg teljesen kimerítettünk Istennek a türelmét és a kegyelmét, és ez nagyon elszomorít, és lehangol bennünket olyan módon, hogy az hihetetlen. De hallgassuk meg ezt, mit mond Pál. Rómaiak 5:20. Közben pedig eljött a törvény, hogy megnövekedjék a bűn. De ahol megnövekedett a bűn, ott még bőségesebben kiárat a kegyelem. Tehát mit mondott a Pál apostol itt? Azt mondta, hogy ahol a bűn megnövekszik, ott teljesen el lesz törölve a kegyelem? Vagy kevesebb lesz? Nem, pontosan éppen ezt mondja, hogy ahol a bűnöd megnövekszik, ott még bőségesebben kiárad a kegyelem. És ez felveti természetesen a kérdést, akkor most mi van? Bűnhődjünk nyugodtan, és akkor csak azért, hogy a kegyelem megnövekedjék? Akkor ez továbbra is engedélyt ad rá, hogy a bűneinkben éljünk folytatólagosan? Nézzük meg, mi Pálnak a válasza erre. Pontosan a következő fejezetet nyitásból így is kezdi. Mit mondjunk tehát? Maradjunk a bűnben, hogy megnövekedjék a kegyelem? Szó sincs róla. Mert mi, akik megháltunk a bűnnek, hogyan élhetnénk még benne? Vagy nem tudjátok, hogy mi, akik Krisztus Jézusba kereszteltettünk, az ő halálába kereszteltettünk? Tehát éppen ezt a fajta vitát hozzák föl azok, akik Isten kegyelme ellen vannak. Mert tulajdonképpen leginkább a vallásos körökben nagyon sokan vannak, akik elítélnek másokat azért, mert nehézségekkel szenvednek, azért, mert még mindig csinálnak olyan dolgokat, amikről talán már le kellett volna szokniuk, de valami miatt ez még mindig nehézségekben van nekik, és nem tudják magukat túltenni ezen. És éppen ezért azok az emberek, akik talán le tudtak egy-két dologról szokni, sajnos lenézik, ítélkeznek fölöttük. De Pál szavai pontosan az ellenkezőjét mondják, mert mikor mondta is korábban, hogy ez a bűn, ami bennünk él, az a testünkben, tehát az a tagjainkban él, nem a lelkünkben. Mert a lelkünkben mi már meg vagyunk bocsátva, tehát mi bűntelenek vagyunk, sőt, új lelket adott Isten nekünk, a sajátját, és az bűntelen. Tehát mikor egy hívőben már Istennek a lelke lakozik, ami bűntelen, ami szent, ami tiszta, akkor a bűn, amiket mi elkövetünk, az már a testünkből jön. Tehát az már egy olyan dolog, amit most pontosan ezt mondod, hogy a testünk Isten előtt, az már halott. Mert mondja itt is, hogy mikor mondja, hogy mi, akik már meghaltunk a bűnnek, tehát Isten már halottnak tekint bennünket a testünkben a bűnt illetően, mert mi már meghaltunk annak. Mert mi ugyancsak megkeresztelkedtünk Jézus megkeresztelkedésében a halálra. Miért? Az ő halálába a bűnért. Tehát mi ugyanúgy, ő azt mondja, hogy tekints magadra ugyanúgy halottként a bűnt illetően, ahogy Jézus is maga halott a te bűneidet illetően. Na hát akkor most megint mit mondok? Az, hogy akkor nyugodtan éljünk bűnben, mert már Jézus elintézte az egészet? Egyáltalán nem, mert a bűn az halált hoz. Tehát nem lélekben, hanem itt és most, ami okozhatja a korai halálunkat a testben. Hogyha például továbbra is úgy választjuk, hogy mi addikciókban élünk, vagy dohányzunk, vagy iszunk, vagy kábítószerezünk, vagy veszélyes életmódot folytatva élünk, az pontosan a korai halálunkat is okozhatja.
Ugyanúgy bűn a hatalmas kihatással van, és halált hozhat a mi Isten imádatunkra, a mi hódolatunkra, a mi kapcsolatunkra ő vele, a mi lelkiismeretünket őt illetően. Halált hozhat a kapcsolatunkra másokkal, a párjainkkal, a gyermekeinkkel, családjainkkal, a házasságunkra. Ha bűnbe élünk, ez minden emberi kapcsolatra, munkára, házasságra, családére, mindenre kihat. És ez halált hozhat mindenre. De még egyszer emlékeztetni akarlak titeket erre, hogy Isten már nem aként néz mi ránk, hogy mi miket teszünk a testben, mert mi már ő előtte a szellemben élünk. És ezt mondja a Rómaiak 8, 9 és 10-ben, ti azonban nem test szerint éltek, hanem lélek szerint. Ha Isten lelke lakik bennetek, de akikben nincs Krisztus lelke, az nem az övé. Ha pedig Krisztus bennetek van, bár a test halott a bűn miatt, a lélek élet az igazság miatt. Tehát látjátok, mit mond még egyszer? Azt mondja, hogy a test halott a bűn miatt. És ti már nem a testben éltek, hanem a lélekben. De Isten már nem néz rátok úgy, ahogy ti néztek saját magatokra, hogy ti miket csináltok még mindig a testetekben, vagy mások mit tesznek az ő testükben. És ez nagyon fontos, hogy mi ezt értsük, mert ez a törvény jellegű mentalitás azt mondja, hogyha bűnbe élsz, akkor te égni fogsz. De elfelejtik, hogy a bűn zsoldja az a halál, és a halál ereje az pedig a törvény. Tehát, hogyha a törvénynek megfelelően akarsz élni és betartani azokat a legjobb képességeid szerint talán, sajnos az azt mondja, hogy ha csak egyben is megbuksz, akkor megbuktál az összes ellen. Tehát ez egy elég hipokritikus és ez elég önfélrevezető nézet. Tehát mikor mi mindig például ilyen dolgokkal küzdünk még saját magunkban, szeretnék megosztani veletek egy csodálatos részt az Új Testamentumból, amit maga Pál írt. Tehát így mondja, 1. Korintusiaknak a levele 12. fejezet 22-es verstől. Ellenkezőleg, a test gyengébbnek látszó tagjai nagyon is szükségesek, és amelyeket a test kevésbé nemes tagjainak tartunk, azokat nagyobb tisztességgel vesszük körül, és amelyek ékesség nélküliek, azok nagyobb megbecsülésben részesülnek. A becseseknek azonban nincs erre szükségük. Isten szerkesztette így a testet egybe, az alacsonyabb rendűnek nagyobb tisztességet adva, hogy ne legyen meghasonlás a testben, hanem kölcsönösen gondoskodjanak egymásról a tagok. Így, ha szenved az egyik tag, vele együtt szenved valamennyi. Ha dicsőségben részesül az egyik tag, vele együtt örül valamennyi. Ti pedig Krisztus teste vagytok, és egyenként annak tagjai. Tehát látjátok, ez Istennek a megszerkesztése, és ez az ő intézkedése. Hogy azokat, amiket mi például mi alacsonyabb rendűnek, vagy kevésbé becsesnek, vagy jónak látunk, ő azt mondja, hogy annak nagyobb tisztességet ad, és azok nagyobb megbecsülésben részesülnek. Miért? Pontosan ezért, hogy ne legyen meghasonlás, tehát ellentét a testben. Mert mi építjük föl az ő testét, és hogyha egy tag szenved, például, hogyha bevered a lábujjadat, attól az egész testet fog szenvedni például, mert akkor elkezdesz sántikálni, és hogyha ez több napig tart, akkor az egész tested fájni fog már utána. Tehát éppen ezért kell megbecsülésben tartani, és a sérült tagokat szeretetben felépíteni, türelemmel, odaadással, szeretettel, kedvességgel kell segíteni azoknak, akik gyengék. Azoknak, akik talán kell több idő, hogy túltegyenek a nehézségeiken, vagy hogy jobban fölnőjenek. És ez egy kicsit ugyanolyan, mint a sport, mint például, hogyha elmész a gyúróterembe, vagy otthon, hogyha edzel mondjuk súlyzókkal, akkor tudod, hogy minél nagyobb súlyokat emelsz, idővel annál erősebb leszel. Minél több ismétlést tudsz tenni, az annál nagyobb kitartást és erőt hoz. Tehát a megterhelés az, ami erőt és kitartást hoz. Tehát a kihívások és a kísértések, amikkel mi szembesülünk, az nem az ellenség. Az pontosan éppen, hogy ezektől növekszünk és erősödünk. Mert a hitünk az nem a kényelmi zónánkon belül, hanem azon kívül növekszik és erősödik. És válik értékessé az Úr szemében. Tehát nekünk nem meghátrálni kell az ilyen kihívásoktól és a kísértésektől,
hanem eléjük benézni. Mert ez egy új lehetőség kovácsolni például a megértésünket, a kitartásunkat, az ellenálló képességünket, a türelmünket saját magunkkal szemben. Minden kihívás az egy új lehetőség nap mint nap, ezeknek az edzésére és a kitartásunk edzésére. És ugyancsak, mint leckékből, mi tanulhatunk ezekből. Tehát, mint összefoglaló, senki nem mondja azt, hogy mi továbbra is éljünk bűnben nyugodtan. De fontos, hogy értsük, hogy mi nem a jó cselekedeteink által vagyunk megigazulva, vagy értékelve, hanem amit Jézus tett, és mi hitet vetni abba. Rómaiak 5. fejezet 18-19-es mondja, hogy ahogyan tehát egy ember bűne lett minden ember számára kárhozattá, úgy lett egynek az igazsága minden ember számára éltető megigazulássá. Mert ahogyan az egy ember engedetlensége által sokan lettek bűnösökké, úgy az egynek engedelmessége által is sokan lesznek igazokká. Tehát itt az egy, akiről beszél, az nem mi vagyunk. Nem a mi engedelmességünk és a mi jó cselekedeteink az, ami igazá tett bennünket, hanem Jézusé. Tehát ezt nekünk figyelembe kell tartani, és ugyancsak, hogy mi segítsük a gyengélkedőket, akiknek nehézségeik vannak, és ne ítéljük egymást vagy magunkat. És ne legyünk önteltek a saját sikereinkkel legénykedve mások előtt. Mert mindenkinek idő kell, és maga az Úr, aki végzi mindenkiben az ő átalakító munkáját. Tehát nekünk nem szabad rohantatni az Urat, mert ugyancsak ahogy ő időt és türelmet adott nekünk, hogy mi legyőzzünk ezt vagy azt, és fejlődjünk és nőjünk fel a hitben, némelyeknek egy kicsit több idő kell, némelyeknek egy kicsit több gyakorlás kell, némelyeknek egy kicsit több türelem és megértést kell. És emlékezzünk rá, hogy mi soha nem tudjuk kimeríteni az Úrnak a szeretetét, az Úrnak a kegyelmét, az Úrnak a jóságát. A mi bűnünk soha nem tud felülkerekedni az ő jóságán és szeretetén, amit mutatott és adott nekünk Jézus által. Mert Isten szeretete mindig is reménykedett bennünk, mindig is kedves volt, mindig is türelmes volt, mindig is időt adott, eltűrt és lenyelt mindent, a mi bűneinket és kihívásainkat illetően. És mindenek fölött az ő szeretete, az soha nem vallott kudarcot. Az soha nem vesztette el szem elől, hogy te ki lehetsz, hogyha ő te beléd költözhet a Szellem által. És ő egy áldásokkal teli jövőt, új egyéniséget, egy új identitást adott neked. Te már egy új kreáció, egy új teremtés vagy. Nekünk csak át kell alakítani a gondolkodásunkat ezt illetően, és az jelenti a megtérést, illetve megbánást. Mert Isten a jósága, hosszú tűrése és kedvessége által hoz mindenkit megtérésre. Nem a haragja, a tőle való félelme vagy fenyegetése által, hanem a szeretete által. A szeretete az, ami adott neked életet. A szeretete az, ami indítatta, hogy küldje a saját fiát, kiengesztelő áldozatul a te és az én bűneinkért. És hogy ezáltal mi is gyermekei lehessünk, és megbékélhessünk ő vele. És ugyanúgy, ahogy ő is türelmes és szerető volt velünk, ő azt mondja, hogy tegyünk mi is ugyanúgy egymással. Tehát ennyi volt. Remélem azért sikerült a lényeget úgy azért átadnom és elmagyarázni úgy, hogy ebből nektek hasznotok legyen, hogy ebből nektek felerősödésetek legyen, hogy ebből reményt, bátorságot és felüdülést vegyetek és nyerjetek. Tehát remélem sikerült ez, Isten áldjon benneteket, szeretlek benneteket, és majd beszélünk a következő videóban. Sziasztok!